Castelmonában vagyunk, szemben az Etna. Ott van a homokos tengerpart, ahol fölülni lehet a szállástól, és a szállásunk pedig ez ebben a csücsökben van. De tovább nincs, ennyit bír a kamera. Vagy ez, vagy egyből a csoportból az egyik. Csak itt a körforgalom. Nem, ott a körforgalom, ott kell bemenni. Akkor ennek a képnek a közepén lehet a szállás.